Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. A mai videóban kétheti étkeket hoztam el nektek, szeptember utolsó két hetéről beszélünk. A reggelim egy fél kakós csiga és egy pohár tej volt. Ebédre paradicsomleves készítettem betűtésztával, a második pedig párizsi csirkemell lesz hozzá krumplipüré és noszlopi savanyúság. Vacsorára is még volt ebből a finom párizsi csirkemellből, amihez rizs volt és noszlopi savanyúság, a reggelin pedig egy tetőszendvics szalámival az airfryerből. Sziasztok mindenkinek! A mai ebéd 2 darab töltött paprika lesz. Az előző részben láthattátok, hogy a töltött káposzta tölteléke kimaradt, azt betöltöttem 2 paprikába, és a fagyasztóba várta, hogy eljöjjön az a nap, amikor fel fogom használni, és ez ma van, mert ugye mondtam nektek, hétfő van, és ilyenkor egész nap videókat vágok, úgyhogy felraktam főni, viszont rájöttem, hogy nincs itthon paradicsom püré, paradicsom szósz, és mivel már nem akartam elmenni a boltba, ezért kerestem egy alternatívát, és képzeljétek el, találtam egy penis üveges lecsót, szerintem ezt jó 2 hónapja vehettem, és ennek a paradicsom levében fogom megfőzni a paprikát, amiben rakok még sót, borsot, zellárlevelet és petrezselmet, és tejföllel tálalom, úgyhogy jövök vissza az ebéddel. Sokan úgy készítik a töltött paprikát, hogy már a paradicsomos lébe rakják be főni, de én mindig külön vízbe szoktam, és hogyha megfő, akkor rakom bele ebbe a paradicsomos lébe. Sziasztok! Elnézést a háttérzajért, megy a mosogatógép. Elkészült a töltött paprika, kivételesen lapos tányérba tálaltam, egyébként mélyből szoktam enni. Egy kis tejföllel díszítettem és szárított petrezselyemmel. Na, egy picit csaltam, mert már beleharaptam, de mit szólnátok egy kis tészteszthez? Egy ilyen lecsós alapú töltött paprika, úgyhogy kóstoljuk is meg. Nagyon érdekes egyébként, mert a töltött káposztának sose eszem meg a káposzta részét, valamiért fáj tőle a hasam, nem bírja a gyomrom. Viszont a töltött paprikának nagyon szeretem a bundáját, régen pedig ezt nem ettem meg, és érdekes, a gyerekek se eszik a káposztának a külsejét, sőt a paprikának se, úgyhogy legközelebb, hogyha csinálok majd töltött káposztát, akkor úgy fogom csinálni, hogy külön kis gombócokat csinálok csak a gyerekeknek, tehát ilyen káposzta levél nélkül, mert mindig kárba veszlik. Egyedül párom, aki megeszi a káposztának a szélét. Hú, de jó. Kis könnyű, kis egyszerű, leves nélkül. Lehet tunkolni. 2 paprika volt, a másik még ott van, szerintem holnap azt fogom enni. Mára ez elég, úgyhogy még kenyeret is eszek hozzá, és jó nagy paprika, nem kicsi. Vacsorára csirkemellből készítettem pörköltöt, és volt hozzá spagetti. Sziasztok! A mai reggelim pirítós kenyér, margarinnal, natógyakurcsajt, paprika és egy szelet szalámi. Ugyanis ennyi van itthon, ez volt az utolsó, úgyhogy ez jutott mára. Ebéd a tegnapi töltött paprika. Sziasztok! Mint mondtam, a mai ebédem a tegnapi töltött paprika, jó étvágyat nekem! Aznap vacsorára pizzát készítettem, ez a mi pizzánk, aminek alul volt sajt, feltét és megint sajt, ez pedig a gyerekeké, ők nem szoktak rá kérni zöldséget. Most nem voltam nagyon megelégedve a pizzámmal, egy picit úgy érzem, hogy a paradicsom szósz oda kapott, de egyébként nem volt rossz, de volt már jobb is ettől. Jó reggelt, sziasztok! A mai reggelim Aldiból pogácsa, felturbózva burgerként, úgyhogy pogácsa burger, pogburger. És igazából van benne egy kis gyulai kolbász, ezt tegnap vette párom az Aldiba, paprika és sajt, úgyhogy ma nem tudom, mi lesz az ebéd, mert nem leszek itthon. Pedig már Szilmi mamáéknál vagyok, hiszen anyukámnak volt a születésnapja, és mentem felköszönteni, ő pedig itt gyufa, ugye milyen édes. Mama savanyú krumplilevessel vált és füstölt hússal, és én pedig vittem süteményt a cukrászdából, ami az egyik kedvencünk, a nosztalgia krémes, úgyhogy ez volt a második fogás. Ezt egyébként a Mignon cukrászdában szoktam venni. A vacsorám egy fél szelet kenyér volt, majonézzel, sajttal és zöldségekkel. Hát
Hát szép jó reggelt nektek, sziasztok! A mai reggelin pizza a pékségből. Csütörtökönként hamarabb megyünk oviba, mert úszás van Vivikének, és emiatt ugye hamarabb megyünk, és van egy kis időnk arra, hogy a pékségbe reggelizzen Marci, illetve én hazahozok akkor mindig valamit. És ma lesz annak a napja, hogy Debrecenben nyílik egy új Lidl, ma van a nyitás napja, úgyhogy ma elmegyek nagy bevásárolni, és ma nem fogok főzni. Tehát szerintem ebben a hónapban azért elég jól megoldottam, mert hanyadika van, 21, és nem ettem péksütét ebédre, ugye ezért is beszóltam múltkor nem tudom hány ember. Szóval még tegnap előtt úgy voltam, hogy akkor pénteken lesz a nagy bevásárlás napja, de hogy meghallottam ezt, hogy holnap nyit az új Lidl, előrébb hoztam, úgyhogy ma a főzés elmarad. Úgyhogy az ebédem egy akciós 700 forintos hamburger már most megvettem, reggelin pedig egy pizzaszelet 380 forintért. Na mindegy, most bevásárolok, mert egy húsra nagyon van itthon, meg főznivaló, de azt majd egy másik videóban látjátok, vagyis már ti láttátok. Na, elfelejtettem lefotózni, de amúgy hamburgert eszek. Pékségbe vettem, felturboztam egy kis sajttal. Bocs, éhes voltam. Bevásárlás után vagyunk, a vacsora pedig hotdog volt, én 2 ilyen hotdogot ettem. Reggeli sajtos pogácsa, natúrjoghurt és tea. Mi a baj? Sacika? Már kaptál reggelit? Nem kaptál? Szia! Micsoda? Mondja, szívem. Sziasztok mindenkinek! A mai ebéd paradicsomos káposzta főzelék, azért kiabálok, mert nincs rajtam a mikrofon a fagyasztóba, és csináltam hozzá egy kis virsli pörköltöt, úgyhogy ez ilyen megúszós péntek, mert a péntek az mindig ilyen megúszós, mert hogy szombaton nagy főzés, de most nem lesz nagy főzés, mert szombaton párom túlórázik, dolgozik, mi pedig a gyerekekkel fogjuk magunkat, és elmegyünk a debreceni Nagyerdőnél van a pékástó, játszóterezünk, és ott fogunk ebédelni valami street foodos kaját, hotdogot, hambit, vagy ilyesmit. Úgyhogy estére pedig úgy gondoltam, hogy akkor csinálok egy kis giroszt, úgyhogy majd jövök az ebéd és a vacsi fotókkal, meg a holnapi ebéddel, ami ilyen kis könnyű lesz valahol. Szóval a mai ebéd a fagyasztóból paradicsomos káposzta, picit sok levet engedett, úgyhogy leöntöttem róla, és virsli pörkölt 2 virsliből. Péntek, ilyen egyszerű ebéd, ahogy szoktam, szombat nagy főzés, de holnap nem lesz nagy főzés, hiába szombat. A gyerekekkel megyünk programozni, párom pedig dolgozni fog egész nap, úgyhogy majd eszünk a Nagyerdőn, mert megyünk játszótérre. Estére gyrosz készítettem csirkemellből, salátával, egy ilyen kapros fokhagymás öntettel, sült krumplival, és mehet rá a sajt a tetejére. Ebben a részben több ilyen háromszög szendvicset fogtok látni, én ezekért oda meg vissza vagyok. Egyébként a boltban ilyen 6-700 forint körül vannak, de otthon megéri jobban elkészíteni. Hát ebbe lehet igazából bármit rakni. Én nagyon-nagyon szeretem ezeket a háromszög alakú zsúrkenyeres szendvicseket, és elmentünk a gyerekekkel a Nagyerdőbe, a Szigetkék játszótéren ebédeltünk, hotdogot ketchuppal. Hazafele úton megálltunk a McDonald'sba, és hoztunk haza 2 Happy Meal menüt, Marci vacsorája pedig gyrosz tál, ami még maradt tegnapról, a miénk pedig egy ilyen tetős szendvics, vagyis legalábbis az enyém, amit szintén el fogok vágni 2-be, és egy újabb ilyen háromszög alakú, ilyen kis tramezzini-szerűséget készítettem, most ebben a részben több ilyen szendvics is lesz, és reggel is megint egy ilyen szendvicssel indítok, most nagyon rákaptam ezekre. Ebben most éppen szalámi volt, meg paprika, meg különböző finomságok. Itt pedig már egy leves, ha jól emlékszem, karalábékrémleves volt, vagy fokhagymakrém, és sült csirke, az airfryerben sült csirkecomb, pontosabban jó kis ropogósra sütve, rízi-bizivel és noszlopi savanyúsággal.
Délután volt még palacsinta, amit elfelejtettem felvenni nektek, ahhoz volt túrókrém, amit én készítettem, és nutella. Mivel én a palacsinta tésztába soha nem rakok cukrot, ezért este a maradék palacsinta tésztát betöltöttem zöldségekkel, felvágottal és sajttal, úgyhogy egy ilyen kis tortillaszerűséget készítettem, és nagyon-nagyon finom volt. Még már másnap reggel egy sajtos omlettet fogok elkészíteni. Jó reggelt, sziasztok! Egy újabb hétfő, és egy ilyen, tojásos reggeli, 2 tojásból ilyen sajtos omlett, egy kis saláta majonézzel és tósztkenyér, valamint egy kis tea. Úgyhogy ez a mai reggeli. Az ebéd, a sült csirke, meg minden elfogyott tegnap, meg a palacsinta is, úgyhogy ma ilyen kis maradék megmentő lesz. Mármint egyik sem maradék, hanem abból főzök, ami van itthon, és nem akarok húst kivenni a fagyasztóból, úgyhogy virsli lesz, bontott üveges lecsó és tarhonya, tehát lecsós virsli tarhonyával, de majd jövök vissza a képekkel. Az ebédem pirított tarhonya, üveges penislecsó felturbózva és sült virsli. Íme itt az elkészült étek, egy kis pirított tarhonya petrezselyemmel, egy kis üveges lecsó, 2 virsli lepirítva, lecsó felturbózva egy kis hagymával, úgyhogy jó étvágyat nekem. Szerintem nagyon jól néz ki, nagyon egyszerű, olcsó és hamar elkészül. Na, avokádó krém fog készülni, de hát gyerekek, ez borzasztó rossz volt. A botmixerem az elromlott, úgyhogy nem tudtam normálisan letúlmixolni, és nagyon éretlen is volt, úgyhogy ennyit tettem, ami a képen volt. Sajnos a többi az kukába végezte, megmondom őszintén, ez pedig a reggelim. Itt pedig már az ebéd, egy ilyen sziluféle, kurkumás, nagyon fűszeres, tárkonyos zöldségleves, amit láttatok már az egyik napi vlogba. Visszatérve az avokádóhoz, feketét vegyetek, az enyémnek egyszerűen nem volt ideje megérni, úgyhogy olyan kemény volt, mint a kő. Ez pedig már a szazsuféle sajtos csirkemell, soha nem tudom kimondani egybe, annyira jó kis nyelvtörő, volt hozzá jászmír is, de hát ezt is láthattátok abban a napi vlogban, hogy készül, lépésről lépésre. És azt is láthattátok, hogy aznap szülőértekezleten voltam, későn értem haza, úgyhogy útban hazafele hoztam 2 nápolyi pizzát. Az egyik ilyen békönös volt, a másik pedig békönös sonkás, ha jól emlékszem, hát imádjuk. Ez az egyik kedvenc ételem mostanában, itt pedig a reggelim egy kis szalámis, uborkás szendvics, itt pedig mutatom, hogy mi lesz az ebéd, a tegnapi. Mert hogy még marad belőle. Na, sziasztok! Mikrofon nélkül egy gyors bejelentkezés. Képzeljétek el, tegnap, amit ettünk párommal, nagyon finom volt, még ott maradt egy fél jénanyi, és annak a felét szedtem ki, tehát egy negyed húst, egy kis rizssel, egy kis kompóttal, és még leves is maradt, úgyhogy holnap is az lesz. Egyébként reggel óta itt ülök, videót vágok, egy blog videót, azóta már láttátok szerintem, vagy nem tudom. Az a lényeg, hogy reggel 8-kor kezdtem el, és fél 1 van, még ma nem is tartottam szünetet, és hát még egy jó 3 óra hossza lesz. Nagyon sok volt a nyersanyag, na mindegy, nem dumálok. Holnap is ez lesz az ebéd, nem főzök, mert maradt. Volt még egy kis túróm, úgyhogy estére úgy gondoltam, hogy túrógombócot csinálok a gyerekeknek, nekem pedig a párom hozott vacsorára pizzás kiflit a pékségből, amihez egy ilyen natorjoghurtos salátát ettem. Reggel pedig leveles tésztás pizzás csigát ettem, ami igazából nem pizzás, hanem sonkás csiga, de nagyon-nagyon finom. Sziasztok! A mai ebédem még mindig a 3 napos leves. Amúgy nem szoktam 3 napig enni leves, de úgy vagyok vele, hogy nem dobom ki, ez kb. 1 deci, úgyhogy ezt megeszem. És a második ugyanaz, ami tegnap volt, meg tegnap előtt, a szazus csirkemell, jó kis nyelvtörő, mert hogy egyszerűen nem fogyott ez, sokat készítettem, úgyhogy az lesz a második ma. Na, és a második előállt egy kis darab csirkemell, ami még maradt rizs és uborkót, de bőven elég ez a mai ebédre nekem. Vacsira fél kiló lisztből készítettem lángost, én mindig tejjel készítem, és volt hozzá szokásos tejföl, fokhagyma, illetve reszelt trapistasajt.
Reggelim az airfryerben ilyen diákcsemegés natúrjoghurtos tószkenyér megpirítva zöldségekkel. Sziasztok! A mai ebédem tegnap esti lángos, nem főzök, és mindjárt indulok el itthonról, úgyhogy ez a mai ebédem. Ennyi sajt, mert ennyi jutott. De imádom a lángos, mondtam már? Most pókhagyban nincs rajta. De úgy szeretem egyébként. Vacsorára tortilla volt, benne sonkával, zöldségekkel, sajttal, ez pedig a reggeli, az airfryerben készítettem. Natúrjoghurtos, gyulai kolbászos reggeli zöldséggel, ez pedig az ebéd, egy ilyen kis átlátszó, borsóleves, nevezzük nevén akkor borsóleves, és akkor csináltam a másodikhoz egy ilyen ecetes uborkasalátát, cukrosan, illetve csirkepaprikás volt nokedlivel. Vacsorára pedig hoztunk ismételten 2 nápolyi pizzát, a baloldali a miénk volt, azt tettük párommal, a jobb oldali pedig a gyerekeké, az egyik egy crudo, a másik pedig egy cotto pizza, mind a kettő nagyon-nagyon finom volt, és nekem ez az egyik kedvenc pizzériám, ami szerencsére itt van, nem messze tőlünk, úgyhogy ha tehetjük, akkor mindig elmegyünk egy kis pizzáért. Ennyi lett volna mára ez a videó, remélem tetszett nektek, ha igen, dobjatok egy lájkot, és ha nem tettétek, még iratkozzatok fel a csatornámra. Sziasztok!